közkívánatra, a Ketszóról egy rövid bemutató. Van kívülről. Itt az utca. Semmit, kislányom, ide beszélek. Süt a nap, és egy kicsit esik az eső. Gyere befelé! Oké. Bejárat. Gyere! Itt egy nappali. Így. Akkor most erre elmegyünk. Itt van az egyik hálószoba. Fürdőszoba. Ups, itt én. Gardrób. Szia, Mano! Szia! Mondjad, van papucsod? És van papucsod is, Mano? Igen, neked? Itt pedig nekem nincs most fürdőszoba, zuhanyzó, fürdőkád. Hármasátja! Gyere! Akkor visszamegyünk. Itt van a konyha rész. 2 nappali közt. Itt van egy ilyen reggeliző asztal. Akkor ez a másik nappali. Ide szórták be a tévét. Van egy számítógép. Itt pedig egy ülőgarnitúra. Tovább közlekedünk. Itt van a gyerekszoba. Egy ágy. Még egy ágy. És ott pedig egy gardrób. Gyors pillantás a Kikóhoz. Alszik. Másik szoba. Pedig a másik fürdőszoba. Fürdőkáddal. Oké. Meg volt. És akkor itt kint meg van ugye a middle seat, amiről már készült egy kisebb fejlétől. Röviden ennyi. Jelen még van valami. Itt van egy mosókonyha. Éppen mos a konyha. Jaj, vigyázz kislány, majdnem elestél. Itt pedig a garázsokban berendezték a garást, berendezték egy ilyen játékszobának. Akkor ennyi.